annyira sokszor megmutatják ezt a mű celebvilágot, meg Hollywood, meg villák, meg tököm tudja, de nem ez a való élet. Tehát, hogy a való élet nem erről szól. Egy internetes társkeresőn ismertük meg egymást. Beszélt, és aztán hazakísért másodjára. Vörösmarty téren voltunk. Igen. Ugye nem első házasság egyikünknek se. Én is túl voltam egy válláson, ő is. Nálam nem volt gyerek, nála volt 2. Március elején volt, én úgy éreztem, hogy egy spontán betélésem. Amikor elkezdtem vérezni, akkor most valahogy más. Tehát ugye más volt az egész. És akkor jött Hanna, és hát nem is gondoltuk, hogy ennyire felforgatja az életünket. Modellkedtem, plusz size modellkedtem, tehát nekem azzal soha nem volt bajom, hogy én nem vagyok vékony nő. Szerintem egy nő nem az alakjától nő. A modell munkáimból adódóan ugye behívtak a TV2-be, és akkor úgy gondoltuk, hogy akkor ezzel csináljunk valami jót ezzel a pénzzel. Akkor az úgy volt, hogy megnyertük ugye azt a pénzt, ami az alapításhoz kellett, és akkor azt mondta a férjem, hogy anya, ebből ovi lesz, mese nincs. És akkor jó, hát akkor legyen a mese nincs.